takarod. Na, vártalak. Mióta mászoltál a kilátóra egymagadban? Hát, kicsit előbbre volt megbeszélve. Addig gondoltam, fölnézek. Helyes, ugye nem szakad le az a... Azért meg kell erősítenünk, de jó lesz. Jó, hát hoztam a tuccokat, úgyhogy kezdjük el. Jó van. Talapzat, az már megvan. Jól van, most akkor megerősítjük, oké? Mert az eső miatt nem tudjuk lefesteni. Jó van, amúgy az ott nem voltak fel, amit utoljára itt voltunk, szóval szerencsénk van. Helyes. És mi van a második kilátóval? Hát az meg ugyanúgy van, le kéne festeni majd a lépcsőket. Miután már megszáradt minden. Lehet, hogy azért nem voltak fel, mert belebotlottak a szögezrúd csapdába. Az is lehet. Hát, ez a célunk. Pakolj ki mindent, a szöges azokat azt rakd máshova, és maradj fel a deszkákat. Jól van. De a kisebbeket. Ezekre gondolsz, hogy... A kicsiket, hogy a zaját meg tudjuk erősíteni. Ja. Add. Remélem. Várjál! Oké. Zsír! Szerszámok nem kellenek? Kalapács, szögek, minden. Öntre is majd mehetünk esetleg, ha majd itt kész lesz. Jól van. De szögek nincsenek még fenn? Nincs. Egy 10 darabot adj föl. Jól van. Egy darab maradt. Itt a kanapács. Hogy adjam fel? Dobd föl! Ahogy is! Ez nem jó. Megpróbálom feladni. Jó. Kicsit megázott az esőbe, de nem baj. Könnyebben megy bele. Kéne megnézni, hogy... Ilyen, kicsit lejövök.
alul kéne kitámasztani valamiben, ha rász, akkor véged, érted? Aha. Hogy egy-két szöget ide szögezek, hogy az is... El kéne mennünk majd deszkákat is szereznünk. Ezt a párat fék felszögezzük, aztán majd... Azután majd lehet. Na most ide beütök még egy szöget, ide fölül, aztán majd... Meglátjuk, hogy mi lesz. Jó van. Megy bele, nem most tízes. Oké, de vigyázzam, nehogy félre üssél valamit. Maradtunk sokáig. Csáva. Hát eléggé esik ilyen, igaz? Leszögelje? Ameddig nem esik még jobban, addig csináljuk a munkájátokat. Jó van. Leszögelje. Várjátok. Jel ezt a mocskos szaresőt. Én voltam a zobiba, és már nincsen izé erővágó. Ki van meg? Vajon hogy miért? De miért mondták ki? Hát szerintem, ahogy loptam. Voltam a zombiban, és vágtam izét, terítést. Uha. Ilyen igazi. Helyes. Kipróbáltam, hogy milyen az erővágó. Na, hol vagy? Itt. Alatta van. De stabil? Stabil. És hogyha ráállsz a 80 kilóddal, akkor is? Akkor is, hát. Helyes. Van, gyere le. Oké. Okay. Szerintem jó lett. Azért még egy-két szöget beütök, hogy a szög tartsa és ne a deszka. Jó van. Figyelj, amúgy ezt a deszkát add már fel, mutatok valamit, hogy hogy lehetne. Ez? Igen. Ide rakjuk. Így. És a, itt lefűrészeljük, és akkor erre a végére rárakjuk. És oda kapaszkodunk, vagy mi? Nem, nem, nézzed már meg, hát ide rakjuk a kettő deszka alá. Ja! És levágjuk, és ide támasztjuk, ide. Érted? Jó. És akkor betámasztja. És amúgy Tamással mi van? Sikerült! Helyes! Megsértődött amúgy. Már? Na útkor beszóltam neki, de hát megérdemelte. Idióta. Faszfej. Hova, ide gondoltad? Aha. Kalapáccsal? Á, vigyázz! Dobd! Így? Aha. Várj, megnézem alul. Aha. Várjál. Egy kicsit magas. Fűrészeljünk még? Bassza meg az esős időt, mert a kurva élet. Szétázik minden, még le sincs festve a büdös kurva anyját. Ez viszont jó lett. Jó, ribanc. Föladom a baltát, vagy kell? Aha, várjál. Adjad. Várjál. Föl kéne másznod egy picit. Ennyire bírok le már. Megvan. Jó van. Jó. Vigyázz. Nagyon esik az eső. Jaja. Feladom a fogót. Oké, okay, dobjad ide. Nem dobom, mert... Próbáld meg ide! A kurva jelent! A francba! A kurva jelent! A fene, vigye el! Nem baj!
Na, felszögezted? Aha. Jó. Ja. Na gyere le, mert nagyon szakad az eső. Jó van, várja. A drótokat meg majd később fogjuk megcsinálni. Jó. Várjuk meg még. Alább hagy. Megvan. Azért jó munkát végeztünk ma. Még folytatjuk. Jó van. Csak álljon el az eső. Jó van. Kalapácsot hozzad, meg a baltát is. Szöges rózó, mi legyen? Ja nem, hozd be. Majd mit csináljuk később. Kiviszem oda ezeket a fákat, jó? Jó van. Majd így fog, majd ő is. Vagy mi így fog, majd mi is hozzáállni. Hát ja. Na jó, pakoljunk be szerintem. Hát toljuk be ezt a szart szerintem. Letette? Na itt egy szék. Ülj le kicsit, kérjünk. Szétáztam. Én is. Ez is Tamásik jól szétszedték. Hát ezt meg kell csinálni. Jó, hát majd megcsináljuk. Nem tudom, még kellett leszedni. Nem írjuk fel a mai munkánkat? De. Kettő egy toll, írd már fel egy szóra. Építése dátum. Jó. Ezt a bunkiképet is meg kellene csinálnunk. Jó lenne, Tamás venne meg egy gépházat. Csak 1000 forintba kerül. Ja. Aztán monitor az hogy lesz? Hát ez marad így szerintem, ezzel most semmi gond nincs. Csak mondom, a gépház miatt kéne aggódni. Amúgy jó lett ez az alaplap, nem? Jó kis gép ez. Csak megint a Tamásra kell várni. Jó, hagyd a Tamást, mert jó széjjel rúgom a fejét, azt ennyi. Most meg, tudod mit csinálunk? Azt a lámpabúrát csináljuk meg normálisan, aztán keressünk valami normális festéket. Jó van. Lefessük majd a kilátót normálisan. Persze, majd eső után gondolom. De nyilván, most, amúgy, most ma akartam amúgy festeni, de látod az időjárás, az nem kedvezett amúgy. Szerintem a lámpát meg hagyjuk majd holnapra, mert most rohadt fáradt vagyunk. Menjünk fel. Jól van. Oké, de kicsit üljünk még. Oké. Ez is kijött. Fene vigye el. Vagy volt így? Aha. Az is a Tamás szedte ki. Na persze. Na most jó lesz, figyeld. Balek. Így. Tökéletes. Ez meg ide. És akkor aludjak itt a szondod?
Tényleg, ez jó ötlet. Ma úgy se alszanak otthon. Kicsoda? Az, aki ott lakik. Jó van, de át kell ugrani hozzánk. Akkor átugunk hozzánk. Jó, és ma mit csinálunk? Hát gondoltam, menjünk el este, megint mászkáljunk valahol. Jól van, deszkákat kell keresni. Jó. Az a Trabantból van. Na nem mondtad. És hol fogjuk fölrakni? Mert amúgy terveztem, hogy fölrakjuk valahova. Nem tudom, mert valamit kéne találni, csak autó... Mondjuk a kilátóra nem tudjuk, mert valami világítást akartam a kilátóra. Hát ez semmi köbb, ami van. Ez a hangkártya, ez a legjobb. Ez egy vérbeli hangkártya. Ez jó még? Ja, kreatív ráadásul. Soundbuster 16-os. BCO gép. Hát azért már ezt már túlhaladtuk a fejlődésünkkel. Illet hozzánk. 92-es. Azt mondom, jó régi. Na jó, hát azt mondom, hogy szerintem menjünk fel. Szép áztam, szar vagyok. Kurva eső, bazd meg. Jó az ott. Na, csak álljon meg. Jaj, na menjünk. Menjél, majd bezárok. Ja, persze. De jó, hogy meghoztam váltópólót. Te hol vagy? Itt. Ja? Egyéb palacsintán. Jó van. Látom, nem sok maradt. Ákos megette. Kösz. Ja. Majd várjuk, amíg elállás eső. Aztán megcsináljuk a lámpát, és akkor elmehetünk este, ahol gondolod. Úgyis nem sokára. Benne vagyok. Szerintem már nem tudunk a kilátóval este foglalkozni. Az eső véget sem. Akkor várjuk meg a véget. Ma is haladtunk azért. Hát ja. Esőbe is. A Tamás hozzá. Hagyod Tamás, mert segbe rúgom, hogyha jön. Inkább a székét kéne holnap fölhívni. Az ültet. El kéne menni a... Oda ki a sinekhez, amit mondtál. De mindegy, akkor nem azt hagyjuk. A kilátót csináljuk most, arról összpontosuljunk. Jó van. És azután majd lehet mindent. Jó van. Festeni nem tudunk. Egy pár nap, mire beszívja a fa a vizet. Úgyhogy addig felszögezzünk minden deszkát a kilátóra, amit addig tudunk. Na hát figyelj, te tudod. Múltkor nem fogadtad meg a tanácsomat, és ezzel nem tudok mit kezdeni. Én tudom, de azért a te ötleteidet is várom, ami egyetlen használható. Nekem mindig használható ötleteim vannak, már most. Kivel, amikor nem. Hát általában mindig. Minden. Okkal utasítom vissza. Hát jó. Na mindegy.